Újra Strasbourghoz fordulnak Iványi Gáborék. A NAV egy hónapja kezdte el inkasszálni a Magyarországi Evangéliumi Testvérközösség, az Oltalom Karitatív Egyesület és a Veszlei János Lelkészképző bankszámláját, miután a MET néhány alkalmazottja után nem fizette be az adókat és a közüzemi számlákat sem teljesítette. Az inkasszó miatt veszélybe került az ellátás, a MET ismét gyűjtésbe kezdett. 15 milliárd forinttal tartozik nekünk a magyar állam, mi ennek a tized részével tartozunk, csak nekünk nincs eszközünk, amivel inkasszót tehetnénk a magyar költségvetésre, hogy ezt megadják, és ezért visszamegyünk Strasbourg-i bíróság elé, de ehhez is kellett éveket várni, hogy minden magyar fórumon, első, másod, harmad fokon, alkotmánybíróság előtt végig menjünk ügyeinkkel, de ma ezen a héten, jövő hét elején abban a helyzetben vagyunk, hogy ez a megkeresés, ez a keresetlevél kimehet. Iványi valaha nagyon jó kapcsolatot ápolt Orbán Viktorral, a jelenlegi kormányfőt ő adta össze Lévai Anikóval, első két gyereküket ő keresztelte meg, aztán a 2010-es Fidesz kétharmaddal a kölcsönös tiszteletnek vége szakadt. Azok közé tartozom, akik nem bántották az ő édesanyját, vagy neki nem okoztak kárt, legfeljebb kritikusak voltak azokkal az intézkedésekkel szemben, amelyek tökéletes ellentétei annak, amiért mi együtt hajdan rendszert váltottunk, és ez az egyetlen ok, amit nem bír elviselni, a büszkesége, hogy meg különös lélektana van ennek, hogy valaha egyformán gondolkodtunk szabadságról, alapvető emberi jogokról, és ha ma szétnézek Magyarországon, nincs terület, amit ne igázott volna le, mint a fasizmusban. Volt ilyen a központosítása, oktatásban, kultúrában, hírközlésben, gazdasági életben, tehát hogy senki kezét, lábát fel nem tudja emelni, és nem meri, mert rögtön ráküldenek valamilyen fajta hatóságot. Hát nálunk is naponta jelennek meg a mindenféle ellenőrök, teljesen komolytalan, minden vizsgálat és szakmai hibát nem is találnak. Iványi Gábor azt mondja, bízik benne, hogy az ellenük indított ellehetetlenítési hadjáratnak egyszer vége szakad, addig is mindig az adott napra koncentrálnak. Mában kell a dolgokat megoldani, tehát az, hogy ma is megfőtt 800 adag étel, és emberek itt, és a másik helyszínünkön, most iskola ugyan nincs, de meg tudtak ebédelni, meg tudtak fürödni, le tudtak feküdni, működtek az eszközeink, és bekötözték sebeiket itt a szomszédos kórház és rendelőintézetben, akkor is, hogyha akadozik a fizetés, ha nem tudok igazán a minden nap kell lelkigondozói beszélgetést folytatnom, hogy még egy kis kitartás is, és minden adósságomat meg fogom adni a kollégáknak is, akik ezt megértemlik, akiktől ezt nem szabad elvenni. Tehát a kimutató az állam ebben is, hogy megnyúzza azokat, akiket ellenségnek tekint, miközben mások pedig herdálnak, dőzsöknek, és bűnös jólétben tengetik az életüket, más meg nem kapja meg a fizetését, és nem azért, mert rosszul gazdálkodunk, hanem mert elviszik a pénzt. Hősöm azért pohászkodik, mesélje végén. Tavaly ősszel heteken át minden nap közéleti személyiségek, művészek közreműködésével tartottak tiltakozást a Dankó utcában. A MET intézményeinek eddigi fennmaradásában kulcsfontosságú szerepet játszott az, hogy még mindig nagy a társadalmi beágyazottságuk. A bajban sem hagyják őket magukra az emberek, több tízezren adták nekik adójuk 1%-át. Iványiék egyébként 2011-ben is Strasbourghoz fordultak, amikor elvették a MET egyházi státuszát, és ezután nem kapták meg az egyházaknak járó normatív állami támogatást. Az Emberi Jogi Bíróság jogerős ítéletben kötelezte a magyar államot, hogy állítsa vissza az egyházi státuszt. Ez máig nem történt meg.